Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A te szív kívánságod, vagy az ő szív kívánsága? Itt szerelmi témákról van szó, hiszen ez egy szerelmi jóslás. Itt bal oldalon láthatóak a te kártyáid, veled szemben az övé. Itt középen ezek a képek mutatják a jelenlegi helyzetet. Nálad itt látható ez a horgony, hiszen szükséged van a biztonság érzetére, ahol le tudsz horgonyozni. A párkapcsolatban, a munkát illetően, a családi kapcsolatokban. Itt ez a koporsó jelenthet régi témákat is. Viszont a koporsó jelezheti azt is, hogy szeretnél lezárni bizonyos dolgokat vagy kapcsolatokat. A lunomárt kártyáknál a horgony az jelenti a munkát és a hivatást. Ez lehet egy ilyen munkahelyi kapcsolat, hogy ott szeretnél valamit lezárni, vagy szeretnél valamit változtatni a munkát, a hivatást illetően. Nála látható jelenleg a könyv és ez a levél. A könyv jelentheti azt, hogy zárkózott, de ez nem marad így, hiszen ez a levél már útban van hozzád. Ő jelentkezni fog nálad. A könyv jelenthet tudást, továbbképzést is. Ebben az esetben ez a levél jelentheti a szerződéseket. Most megnézzük a terveket, a gondolatokat, a közeljövőt. Nálad látható itt a kereszt és a szív. A kereszt az jelenthet egy kármikus kapcsolatot, és itt mellette a koporsó jelentheti a múltat, mindazt, amit átéltetek a korábbi életetekben, és itt a biztonságról és a szerelemről van szó. Amint ez a kereszt még itt jelent a hitet, hogy te hiszel magadban, vagy benne, vagy ebben a szerelemben, vagy hiszel a jó Istenben, erre is utalhat, hiszen a kereszt jelenthet vallási témákat is. Amit még jelent, azok a döntések, hiszen a sors utatok újra kereszteződik, tehát lesz találkozás. Azon kívül jelenthet változásokat, hiszen eléred a sors utadon ez a kereszteződést, és elgondolkozol azon, hogyan tovább, milyen irányba. Ez kihat a szerelemre, ez kihat a munkára, sőt kihat a baráti körre is. Itt ez a szív természetesen jelenti a párkapcsolatot, ezt a szerelmet, és a terved az, hogy itt legyen egy találkozás, amikor a sors utatok kereszteződik. Most megnézzük az ő gondolatait, az ő terveit. Itt ez a medve jelenti az ő élet erejét, vagy a belső erőt, a hitet, hogy hisz ebben a kapcsolatban. Néha ez a medve jelenthet egy szemét, akinek szava van, aki döntéseket tud hozni, ez lehet a főnöke, ez lehet az apukája is. De a személy mellett minden esetre jelenti az ő saját erejét is. Hova fekteti be az erejét? Itt látható a tudás, a tanulás, és a csillagok jelentik a szerencsét, jól látja a dolgokat, de jelenthet egy spirituális területet is. Tehát vannak nála tervek, és ő hisz ebben. Tudja, hogy ezek a tervek megvalósulnak. És most megnézzük a titkokat,
vagy az, ami még nem tudatos számodra. Itt látható ez a kutya, ez jelenthet egy házi állatot is, kutyát vagy cicát. Lehet, hogy a jövőben kapsz egy házi állatot, vagy fontos számodra. Amit a kutya még jelent, ez a baráti kör, itt lesz csevegés, itt lesz vidámság, lehet, hogy egy meghívás, egy ünnepség. Amit a kutya még jelent, az a hűség. Itt megvan a biztonság érzete, a szerelem, a hűség, és ez a csevegés, hogy meg lesz ez a könnyűség, fogtok találkozni, beszéltek egymással, régi témákról, a munkáról, a szerelemről, lesznek fontos döntések, és itt megjelenik ebben a kapcsolatban a hűség, tehát megbízhatsz benne. És most megnézzük nála a titkokat, vagy azt, ami még nem tudatos számára. Itt látható a nyilvánosság, és az azt jelenti, hogy megkapja az elismerést. Azon kívül felvállal téged a nyilvánosságon, vagy találkozás lesz, egy véletlen találkozás a nyilvánosságon. De nem csak ezekről az eseményekről van szó, amikor véletlenül összefuttok, hanem ő is kezeli a dolgokat, hiszen látható, hogy közeledik hozzád. Nem csak ez a levél jön, tehát egy hír, hanem egy személyes találkozás is lesz. Amit ez a kártya még jelenthet, mindaz, ami mozog, sport, autó, változások, utazások, és hamarosan majd nyíltan beszél ezekről a dolgokról, ezekről a tervekről. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dender Rám!